Ez a munkás elhelyezős területfoglalós játék. Mi az a munkás elhelyezős játék? Mennyire meghatározó a területfoglalás? De mi az a területfoglalás? És ez kooperatív? De mi az a kooperatív? Mindenki nyugodjon le, mindjárt elmagyarázom. Üdvözlöm a kedves nézőket, Dudás Lajos vagyok, és a kocka el van vetve mai epizódjában egy újabb játékmechanizmussal, a területfoglalós, vagy angolul area control típusú játékmechanizmussal fogunk megismerkedni. A területfoglalós játékmechanizmus, mint ahogy a neve is mondja, arról szól, hogy ebben a társasjátékmechanizmusban és azokban a társasjátékokban, amik ezt a mechanizmust tartalmazzák, a játékosoknak különböző területeket kell elfoglalni és birtokolni, ahhoz, hogy vagy egyből, vagy a játék végén ezért a területfoglalásért a játék kimenetelét direkt módon befolyásoló győzelmi vagy egyéb pontokat szerezzenek. Hasonlóan az összes többi társasjátékmechanizmushoz vannak olyan játékok, amikben kizárólagos a területfoglalás, és vannak olyan játékok, ahol több különböző mechanizmussal együtt alkotják a szabályokat. Nézzük is meg, hogy mi is ez a területfoglalós mechanizmus. Egy nagyon egyszerű, de nagyon jó játékon keresztül, amiben semmi más mechanizmus nincs, mint területfoglalás. A legegyszerűbb játék a gyűjteményemben, amivel be tudom mutatni a területfoglalós mechanizmust, és egy olyan játék, ami csak és kizárólag a területfoglalós mechanizmusról szól, a Small World. A Small World-ben játékos számtól függően különböző kiegészítőkben és dobozokban különböző térképek vannak, amik tartományokra vannak osztva. A játék elején véletlenszerűen generálunk fajokat, vannak képzettség lapkák és fajlapkák, ezeket véletlenszerűen összepárosítjuk, és kijönnek különböző kombinációk, mint ebben a játékban a mocsári emberek, az erdei törpék, a dombi varázslók, az alkimista elfek vagy a lovas tritonok. A képzettség és a faj lapkán lévő szám határozza meg, hogy hány lapkát, hány egységet kapunk, ha az adott fajt kiválasztjuk. És miután ezt megtettük, mondjuk itt a példakedvéért én kiválasztom a mocsári embereket, nekik az a képességük, hogy ha mocsár területet szállnak meg, azért a kör végén plusz egy győzelmi pontot, érmét kapnak. Az ember fajból pedig azt a képességet kapják, hogyha szántókat foglalok el, akkor azokért is szintén plusz egy pontot kapok. 4 plusz 5, 9 darab fajlapkát kapok, és indult a hódítás. Ez egy 2 személyes játéktábla, 10 körig tart a játék. Minden egyes tartomány elfoglalása 2 darab fajlapkába kerül, és minden más, ami rajta van ezen az adott tartományon, legyenek azok hegyek, elveszett törzsek, vagy esetleg majd miután az emberekkel hódítottam, és a másik játékosként egy másik fajt választok, a ember fajlapkát, tehát a többi játékos fajlapkája, és minden egyes dolog, ami egy tartományon van, egyen növeli a hódítás értékét. Csak a pálya széléről lehet bejönni, ugye mivel nekem mind a mocsár, mind a szántó plusz győzelmi pontot ér, ezért érdemes nekem erről a mocsárról bejönni, ugye leteszek 1-2 darab lapkát,
mert egy üres tartomány megszállása 2-be kerül. Ugye ebben a tartományban, ami nekem szintén jó, mert szántó, van egy elveszett törzs, tehát hogy elfoglaljam, le kell tennem 1, 2 és 3 lapkát, elveszett törzs meghalt. Van még ott nekem egy másik mocsár, ami nagyon csábító, ezért szintén lerakok 1, 2, 3 lapkát. Maradt egy lapkám, egy lapkával viszont semmit nem lehet csinálni, mármint nem elég még egy üres tartomány elfoglalására sem. Ezért azt mondja a játék szabálya, hogy ilyenkor használhatjuk ezt a erősítés kockát, ezen vannak üres, 1-es, 2-es és 3-as szimbólumok, amennyi dobunk, annyi egységet kapunk még ehhez a lapkánkhoz, ami hiányos, ami nem elég, hogy egy tartományt elfoglaljunk. 0-át dobtam, ez azt jelenti, hogy nem tudtam azt a tartományt elfoglalni. Jön az újraszerveződés fázis, újra szervezhetem az egységeimet, ezt az egy maradék egységemet lerakom ide, tehát minden tartományomban 3 darab egységem van, az azt jelenti, hogy az alap 2 plusz 3, a következő játékosnak 5 lapkát kell letenni, hogy elvegye tőlem a tartományaimat. Összeszámoljuk, hogy hány tartományom van, 3, tehát kapok 3 pénzt, de ugye mind a mocsarak, mind a szántók nekem plusz 1 pontot érnek, ami azt jelenti, hogy 3 helyet kapok 6 győzelmi pontot, és jön a következő játékos. A következő játékos azt mondja, hogy mivel csak 7 lapkát kapna, ha az erdei törpéket választaná, ő az induló 5 pénzéből hajlandó feláldozni egy pénzt, amit rátesz az erdei törpékre, hogy felvehesse a következő fajt, ami nem más, mint a dombi varázslók. A dombi varázslókkal 9 egység jár, és plusz 1 pénzt kapnak a meghódított dombokért, és plusz 1 pénzt kapnak minden olyan tartományért, amin ilyen mágia szimbólum van. Ugye ők is úgy kezdik a körüket, hogy valahol bejönnek a pálya szélére, hát ugye ez a domb nekik pluszpontot ér, a mágia szimbólum pluszpontot ér, a domb pluszpontot ér, de ugye ide 3-at rakunk le, és maradt még 2, amivel ők el tudják foglalni ezt a tartományt. Jöhet az újjászervezés, mivel 2 játékost játszunk, igazán csak az embertől kell félni, tehát ezt a tartományt megerősítjük teljesen, és akkor megszámoljuk, hogy a dombi varázslók hány pontot kapnak. Ugye 1, 2, 3, 4 tartományuk van, de a dombok plusz 1-et érnek nekik, tehát 5, 6, és a mágia szimbólum is, tehát kapnak 7 pontot, és ennyi egy kör. Területfoglalás, csak és kizárólag területfoglalás. Amit a körben elfoglaltunk, azért már egyből kapjuk is a győzelmi pontot. Egy nagyon egyszerű és nagyon jó játék, nagyon tisztán mutatja, hogy miről szól a területfoglalás. Jön a második kör. Természetesen egy kicsit a játék ennél hosszadalmasabb és összetettebb. Például van lehetőségünk arra, hogy ha úgy érezzük, hogy egy fajjal már nem tudunk tovább hódítani, akkor elküldhetjük hanyatlásba, választhatunk egy új fajt, és újra indul a hódítás, és akinek a 10. kör végén a legtöbb győzelmi pontja van, az nyeri a játékot. Szintén jelen van a területfoglalása már többször bemutatott, többször emlegetett Side-ban is. Ugye egyrészt ez egy munkás elhelyezős játék, tehát a munkásainknak az elhelyezése teszi számunkra lehetővé a betakarítás akcióval, hogy különböző nyersanyagokra tegyünk szert, de ugyanakkor mind a karaktereink, mind a meháink, mind a munkásaink a játék végén az adott területet, amit vitathatatlanul foglalnak, a játék végén ezért nagyon komoly győzelmi pontokat kapunk. Ugye elve a gyár 3 hexának, 3 területnek felel meg, és a népszerűségünktől függően az egyik pontszerzési lehetőség a játék végén
az a területfoglalás, ugye a végrehajtott küldetések és a megmaradt nyersanyagaink mellett, az is számít, az is nagyon befolyásolja a játékot, hogy ki mennyi területet birtokol. Szintén jelen van a területfoglalás a Chaos in the Old World című zseniálisan jó játékba. A játék a Warhammer Fantasy Battle világán, öreg világon játszódik, és a cél az, hogy a 4 káosz istennel, maximum 4 játékos a lehető legnagyobb káoszt érje el, elpusztítsa a tartományokat, korrumpálja a vezetőit, és így tovább, és így tovább. A játékot többféleképpen meg lehet nyerni. Mindenkor úgy kezdődik, hogy egy öregvilág kártyát fedünk fel, ezek effektíve nagyon sok játékhoz hasonlóan úgynevezett event kártyák, eseménykártyák, aminek hatása van a játékra. Utána mindenki húz a saját kis káosz pakliából megadott mennyiségű lapot, a laphúzás után jön az idézési fázis, itt sorban, körben a játékosok, a kör sorrend az adott mindig Khorne az első, Nargöl következik, Tzeentch és Slaanesh. Mindenkinek van adott mennyiségű powere, és körbe-körbe leidézhetnek egy-egy figurát, vagy egy-egy kártyát. Miután mindenki elköltötte a powerpointjait, a hatalompontjait, az olyan tartományokban, ahol több káoszistenek is vannak figurái, vagy parasztok vannak, ott csaták vannak, a csaták után pedig jön a korrupció fázis. A korrupció fázisban először is megnézzük, hogy az adott tartományban egy istennek a figuráinak a száma, és az által lejátszott kártyáknak az értéke nagyobb-e, mint a tartománynak az értéke. Ha igen, akkor kap annyi győzelmi pontot, amennyi a tartomány értéke. Tehát itt már számít a területfoglalás, mert hogyha sikerül azt elérnünk, hogy egy adott tartományban legyen annyi figuránk és kártyánk, amennyi nagyobb a tartomány értékénél, akkor már a területfoglalás egyből jutalmaz is minket. Ezek után pedig minden olyan tartományban, ahol egy káoszistennek kultistái vannak, oda lerakhat annyi korrupció tokent, ahány kultistája van, és miért egy tartományban összegyűlik 12 korrupció token, akkor azt a tartományt a káoszistenek lerombolták, felvesszük a legfelső Ruination pusztítás kártyát a adott pakliból. Ez azt mondja, hogy minden káoszisten, akinek van legalább egy figurája ebbe a tartományba, az kap X győzelmi pontot, és az első, valamint a második még kap bónuszpontokat. Ekkor a tartományt le kell takarni, elpusztították. A játék nagyon sok szabálymechanizmust ötvöz, messze nem a területfoglalás az egyetlen, viszont nagyon meghatározó a játék szempontjából. Ha a munkás elhelyezős játékoknak az a nagy előnye, az a nagy varázsa, hogy körről körre úgy tervezhetjük meg a cselekedeteinket, ahogy akarjuk, mert ugye különböző akcióhelyeket, különböző akciókat választhatunk, akkor a területfoglalós játékoknak az egyik nagy előnye, hogy van a mondás ugye, hogy a koronát könnyen megszerezni, mint megtartani, hogy egyfajta súlyt ad a döntéseinknek, ugyanis amit területet kontrollálni próbálunk, az bizony a többi játékos elveheti tőlünk, és legalább akkora energiánkat köti le az, hogy megtartsunk egy adott területet, ha nem nagyobbat, mint az, hogy elfoglaltuk. Egy folytonosságot is ad a játéknak a területfoglalás, ugyanis még egy munkás elhelyezős játéknál a kör végén levesszük a munkásainkat az adott helyről, és adott szabályok szerint majd a következő körökben újra és újra felrakjuk, addig a területfoglalásnál, ha egyszer úgy döntünk, hogy egy adott területet elfoglalunk, akkor ugye ezt a döntést megváltoztathatjuk később, de a területfoglalásunk, a figuráink, az egységeink ott maradnak mindenképp, és majd esetleg egy későbbi időpontban van lehetőségünk módosítani, de ugye erre a területfoglalásunkra, a mi taktikánkra van lehetősége a többi játékosnak is reagálni.
Vannak olyan játékok, amikben, mint például a Small World, amikben kimondottan jól működik önállóan a területfoglalás, azonban a legtöbb játékban sokkal jobb szerintem, hogyha ez a mechanizmus más mechanizmusokkal van kombinálva. Remélem, hogy sikerült egy kicsit a kezdőbb játékosoknak is plastikusan bemutatni, hogy mi is az a területfoglalás. Nagyon szépen köszönöm a mai figyelmet. Dudás Lajos vagyok, ez a Kocka el van vetve. Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok!